Now turn up. Üdv mindenkinek, sziasztok! Immáron vasárnap. Hát igen, ez a három nap is úgy elment, mintha nem is lett volna egy se. Mert jó eltenykedés volt, egy picike, nem sok, de legalább volt. És nagyon gyorsan elmegy a hétvége, emberek, ezek a szabadság, meg a hétvége, meg minden, ez úgy el tud tűnni, mint az állat, olyan gyorsan. No, de nem is elő akarok papolni nektek, láthatjátok, nemrég fűrészelés volt itten, ippeg. Hát most ezt emlettem föl, ugye Gábor ismét itt járt nálam, hozott egy-két dolgot, és elhozott három fűrészét, és itt tesztpályán úgymond teszteltük a képeiket. Képeit, akarom mondani, hát mentek mind az állat. Ja, úgyhogy jól is volt, jól esett egy kicsit fűrészelni, meg megtörni ezt a vasárnapi csendet, mert aztán volt itt hangzavar, Úgyhogy közben azt nézem, hogy a kutyus mit bűvészkedik itt a garázsba, mert most ugye be tud menni. Van akkor a hely neki hagyva. Na de... hogy miért is volt itt Gábor, mindjárt mutatom. Hát ő volt az áldozat a fűrészeknek. Hát 3-3 gurigát aztán, vagy nem tudom hányat vágtam le velük, természetesen én fűrészelkedtem velük. Úgyhogy volt köztük egy 0-24-es is, úgyhogy nagyon jó kis masina, amelyhez ugye Gábor hozott nekem egy hengert, dugattyút, ja, őt hozta ezt a pakkot Gábor. Természetesen nem ingyen is bérment fel, hanem... természetesen megegyeztünk egy összegben, aztán úgy azt mondta abba az összegbe, a macskát nem ő hozta, csak éppen befutott a képbe. Akkor ő le is hozza ezt nekem ide. Köszönöm szépen, Gábor. És látható, hogy lett itt fűrészelve. Hát jó kis frankó fenyő, szépen vitte, mint a vajat. Ez a kis 24-es, az nagyon tetszett nekem. Ugye nemrég kaptam egy 0-24-est, amely még elég jó darabokban van, és azt meglátva Gábor is mondta, hogy ő neki van egy 24-ese. Hát tényleg kezdi a trollkodás kutyusunk. Belelafityul a mondandóba. Tehát ott vannak hozzá az alkatrészek, amelyeket a 0-24-eshez adott. Hát a mellette lévő 0-28-as AV Super az már egy másik történet. Meg ugye itt vannak a kínai gépezetek. De rövidesen mindjárt átnézzük ezt a pakkot. Jó? Nos, leültem ide a kis székecskén, egy kényelmesebben boldogulok itt a kamerával, meg a nézegelődéssel. Na, tehát ők jöttek, hát ők javarészt kínai masinériák, látható, ott van még kettő pluszba, meg ugye látható, hogy jött egy stíl is, ugye? Megnézzük akkor ezt a stílt először, jó? Ezt a stílemes négy. Hubbakker, hogy visszarántotta a berántó atomvaresz. Na, nem tudom kivenni, mert ez az alján van. Tehát látható, hogy... vagy átlettem cseszve? Stíl MS 440-es, látható. Hát olyan fura kinézete van a gépnek. De mindegy, emberek. Ja, hát kínai blokkok. Blokkfelek, akarom mondani. Henger. Így elnézem. Talán ott van egy kis, mintha lenne egy kis ütés itt fönt. Lehet, hogy ez kapott egy kis ütés, nem tudom, majd meglátjuk. Úgyis akartam ma olyan videókat gyártani, vagy olyan kis gépet csinálni, akkor nem is videót, olyan gépet csinálni, amelyemen kicsit fölpöckölünk egy valami kis kínai hengert, megpróbáljuk. Sose csináltam még ilyet, de hát ha sikerül. Ha nem, hát így jártam. Hát egy... micsoda rendkerékünk. Álljátok, itt is van egy henger. Hát, ja. Mostanában nem ment ez a henger, hogy elnézem, hogy így látható. Van egy-két csík van benne, de különösebben tudjátok jól, nem szokott ilyen számítani. Megpróbáljunk mindent fölújítani, vagy föltenni olyan dolgokat is. Hát menet, hogy nézem, hogy jó, azt hittem menet része, olyan kis apró menet van rajt. De talán jó, ez a henger még talán elmegy, majd ha meg lesz putolva esetleg, akkor meglátjuk, hogy valóban vannak-e benne nagyobb csikok, vagy lehet, hogy van benne egy ütés, a fene se tudja, nem látok rajta semmilyen. Vagy por és a pókháló mindent eltakar. Na, itt van egy, egy tank. Ez talán még egy originál tank, hogy elnézem. Nem tudom, nem-e a MS-170-be?
Való az a tank, vagy olyasmi, nem? Olyasmi tank ez, de nem biztos, hogy az. Vagy a MTD-be. Hát nem tudom, emberek, egy farmertek, egy utángyártott tank, az tény és való, hogy most melyik gépbe való, fogalmam nincs. Lehet, hogy kis gép, valamelyik kis gépbe való. De vár, stíl, ott van fönt, várjátok. Vagy Damilos? Nem, jó mondtam. Itt van. Ura 18-asba. Látjátok. Oké, ez még talán originál, és fel se volt bontva, ahogy elnézem, szerintem legalábbis. Na, kérdezik, hogy mint egy berántó töredéke, vagyis hát egy könnyített berántó, hogy elnézem. Reststorm, úgyhogy ez egy komoly gépezetnek a berántója, igen, egy kínai gépezetnek a berántója. Ismét egy kipufogó, egy ellenadóra, egy lyukas kipufogó. Oké. Na, van egy két markolatunk, amely markolat, ez már az újabb verziók, látjátok, ilyen kis, nem is tudom milyen anyagból van ez, nem az a csíkos, mint az, látjátok, hanem ez az, nem is az, hogy újabb anyag, de a franc se tudja, lehet, hogy az újabb gépeken már ilyen van, a kínaiakon akarom mondani, látjátok, itt már az újaknak a helye megvan minden. Oké. Még egy lentkerék. Úgy. És akkor itt van egy kuplunk és betétkerekes kuplunk ház, akarom mondani, csak hát nem tudom, szerintem a kerék az nincs meg hozzá, hogy elnézem, nincs itt a ládikába, szerintem, na mindegy, nem probléma, majd azt lehet rátenni. Fékkarok, láncdekni, fékkarral akarom mondani. Ja, hát ez elfáradt, ugye, vagy valami hiányzik belőle. Úgyhogy, hát ezek, figyeljetek, tipikus kínai alkatrészek, úgyhogy ezeket vagy föl lehet használni még, vagy sem. Ez nem tudom mi lehetett, ez lehet, hogy nem ide tartozik, fogalmam sincs. Karburátorhoz ugye, levegőszűrő tartó, légbeömlő, Isten tudja mi a francia neve, nem is az a lényeg. Akkor egy levegőszűrő, ki jön, de már kisebb verzió levegőszűrő, látjátok. És akkor itt van egyik, ja itt van akkor a stíl, látjátok, stíl MS440-es kis masina, nem tudom, elvileg azt mondtam, ez nem az, akkor nem tudom, hogy a lánc deknéje az hol lehet, nem tudom, hogy azon van-e fejrad, de szerintem az nincs itt, hogy elnézem. Hát ez már igen, ez egy ilyen módosított verzió, mert itt már nem az van fönt, láthatjátok, itt már Isten tudja milyen japán. Rajt van a levegőszűrő. Valamelyik, nem tudom melyik mondta Gábor, amelyik meg van szorulva, valamelyik indul, valamelyik nem. De hát látható, ezek is ki tudja, hol hányalódtak, ennyi pókháló, minden, vagy figyel rajt, úgyhogy tipikusan nekem való masinák, amelyek foglalkozós gépezetek, hogy valamit ki lehet-e belőlük hozni, vagy sem, az már a jövő kérdése lesz. Az nem most fog megtörténni, majd valamikor. Mi ez van? Megszorulva? Aha, ez van megszorulva ez a gép. Látható, ennek aztán sem, erre nem megy a dugója. És a, hát ja, már lehet látni, egy kicsit oxidálódott, vagy Isten tudja, por vagy maszad van bent ott. Én érdekesen áll az a dugattyú, vagy csak nekem tud, nem jó. Jó, az csak szerintem, hát valószínű, hogy vagy olyan keverékkel használták, amivel nem kell, vagy nem is volt benne keverék, akarom mondani, olaj. Sima benzin, aztán megsült szegényen, vagy valami on történt, heted vele. Na mindegy, figyeltek-e szépen ide vissza, hát még lentkerekek, látjátok. Úgyhogy ezek sose lehet tudni, mikor, hova, és melyikhez kellenek majd, mert ugye láthattatok olyan fűrészeket nálam, amelyek le voltak fogazva, vagy le volt törve a lapát, meg mit tudom én, micsoda, úgy támasztották ki, úgy lazították meg az anyát, hogy ugye esetleg kitámasztották, azt ledarálta a fogakat, vagy a lapátokat róla. Olyan helyekre szerintem ez még bőven megteszi, hogyha az esetleg valamelyik gépnél pont azt kell kicserélni. Na, tehát akkor így, né? Ide visszatesszük ezt a shield. Már megy ám a helyére, nem is tudom, hogyan volt ez. Na mindegy, kicsit kipakolok alóla. Úgy, né? Oké, így bement a helyére, jó. Akkor vissza belerakjuk az alkatrészeket. Hát figyeljetek, pár gép ismét érkezett. Már így ilyen komoly gépezetek, látjátok.
Tehát ezekkel jó elpicsőrészni, figyeljetek, ezekkel lehet szórakozni, ezek nem úgy mondom, nem olyan drága masinák, úgyhogy ezekkel tipikus, elszórakozós gépek akarom mondani. Szerintem legalábbis. Aztán lehet, hogy valaki másképp gondolja, valaki azt mondja, a franc, aki ilyenekkel szórakozik be, kik vágna vasba őket, aztán vagy a szemétbe, meg ide-oda, aztán jó van. Hát nekem még azért valamire jók lesznek ezek, úgy érzem. Valamit összeállítani belőle, más nem egy fűrészgépre hasonlító tárgyat. Így. Na jó, olyan bele is. Elvileg ebben volt minden, úgyhogy vissza is kell, hogy férjen. Reméljük. Na így. És akkor ezt ide dobjuk. Ezt meg valamelyik kis lyukacskába belengedjük. Jó. Na akkor egyik ládika, azt mondom, hogy pipa. Tehát átnéztük. Na itt van egy másik. Kínai. Látjátok. Hát ugye ezen a berántó nincs rajt. De látható az átpörög. Elvileg valamelyik, azt mondta Gábor, indul is. Úgyhogy most ez lesz-e, vagy a másik, nem tudom, fogalmam sincs, de elvileg valamelyik el is indul, beröffen. Úgyhogy, na most nézem, ezen meg cirill betűk vannak, látjátok? Egyenesen Oroszországból emberek, nincs mese. Egyenesen Oroszországból érkezett, vagy Isten tudja honnan. Hát ez is valami kínai cucc, csak ugye, mint mondottam, ezek a kínai gépek, ugye most mindegy, hogy milyen a burkolata, narancs, meg milyen felirat van rajta, milyen matrica van rajta, dettó egy és ugyanaz itt belül. A moci, meg minden, hogy összességében általában ugyanaz. Na, itt van egy... Hubakra, ez nehezebb. Komolyan mondom, ez sokkal könnyebb, mint ez. Jó, mondjuk ez a rajta berántó rész. De viszont én azt mondom nektek, hogy lehet, hogy más anyagokat használtok ebbe, de ugye, hogy benn van minden, látjátok. Szinte megvan rajt minden, ugyanúgy. Jó, azon nincs kuplunk. De szerintem ez, ennek a súlya, akár ezt, akár nem, sokkal könnyebb, mint ez. Sokkal robosztusabbnak tűnne. Ez már két lyukas kipufó. Hoppá! Ez már két lyukas kipufogó. Dupla. Ez már jó, ez már koppány kipufogó emberek. Ez régen ladákon voltak, ugye. Na. Hoppá, ez már kapcsoló is, oda nézzetek. Design. Szép sárga. Mi a fenéje van? Szivatókar. Nem úri visszalátom. Úgy, néha hát nem tudjuk, hogy mi baja van, vagy nem tudom, hogy mi baja van, de elvileg lehet, hogy ez is. Látjátok. Szállva nincs, hát lövöldözik ki ezt a matatot a dugattyú. Aki tudja, mik potyogtak már bele az idők folyamán, ugye nincs bennük a gyertya, azt hiszem ebben sincs benne. Nincs bennük a gyertya már, sőt már a pókháló majd bekötötte a gyertya helyét. Tehát nem most lettek kiszedve ebből a gyertyák. Úgyhogy már pók bekötötte a helyét. Ki tudja, milyen állatokban laknak ezekben a fűrészekben már. Fogalmam nincs. Na mindegy. Na kérem, akkor jön ez a papírdobozka. Ezt így elfordítom nektek, így hosszára, jó? Na ez a zacsek, ez egy külön kis zacsek. Ebben vannak a 0-24-es alkatrészek, amiket ugye ezért nemrég kaptam, ugye? És ugye Gábor akkor látta, hogy mi van. Tudta, hogy van a polcon önáll egy-két alkatrész. Természetesen az egész pak nem ingyen volt, ezt még egyszer elmondom nektek, hogy nem ingyen, abszolút. Na, itt van ez a kis kuplunkharangunk, benne a kuplunk, ugye össze kell majd rakni a kuplungot, a szem rugózni kell, ha minden igaz, tehát egy rugót hagyott benne mérfenének, mintának, hogy ilyen rugó kell bele, aztán ez majd meg lesz valamilyen szinten oldva, remélhetőleg, valamikor. De nagyon haragosan ment ez a kis 0-24-ese, amit ugye Gábornak is van egy 24-ese. Hú, bakker, nagyon tetszett, nagyon haragos kis moci. Kis fűrész akarom mondani, inkább így mondom. A hengerünk az elég szép állapotban, nézzetek oda. 0-24-esnek a kis hengere. Hát ez szerintem egy eredeti Mahle henger, tehát ez nem úgy utángyártott, még rajta stílfeleltes, igaz, most fejtetően mutatom nektek, de ígyetek el az. Hát egy kis pucolás, karbantartás, mi egymás, az majd kell neki, aztán onnétől kezdve szerintem, hát ja, hogyha meg lesz minden alkatrész hozzá, akkor esetlegesen össze lehet rakosgatni a gépezetet, de hát ugye ez nagyon-nagyon sok alkatrész, csavar, mi egymás kell hozzá, ahhoz, hogy egy gépet összeessen belőle hozni. Levegőszűrő,
A levegőszerűnek egy kis hibája van, hol volt, ott van egy kis hiba, ott kis beszakadta ez a szúnyogháló, vagy ez a drótháló, látjátok, de azt ilyen folyékony ragasztóval, vagy a hűragasztó pisztollyal azt meg lehetett oldani, benyomni. És van még hozzá egy Meteor dugattyú, látható, ez még annak idején Gábor saját maga részére vette, de hát aztán nem használta föl, úgyhogy most akkor itt van nálam. Na, itt ez a kis csöpség, láthatjátok. Ez még abszolút a zsír új, úgyhogy még nincs felhasználva, nem volt felhasználva ez a dugattyú. Na, meglátjuk majd, hogy érdekes, kicsit kúpos, vagy púpos. Meglátjuk, hogy ha majd odáig eljutunk, hogy fog majd muzsikálni. Remélem, hogy nagyon kis frankó gépezet lesz majd. Hát jaj, az rengeteg alkatrész kell hozzá még, úgyhogy nagyon-nagyon messze van még a vége, de hát mindegy, figyeljetek, sok kicsi, sokra megy, apró cseprő dolgok jönnek össze, aztán egyszer csak összeáll a gép. Valamikor, természetesen. Na, de félreteszem. És itt mi lapul? Mégis mi lapulna? Hát az egyik gyengém. 0.28-as. Látható. Steel 0.28 AV Super Electronic Quick Stop. Úgyhogy ez, azt hiszem, ilyen 0.28 Superem még nincs. Úgyhogy itt van, igaz, hogy itt van, látjátok, így ahogy van. Így ahogy van. Ebből összekegy a falevél, az nem jött bele, ez itt esett bele. Ebből kéne valami fűrészgépnek látszó tárgyat összehozni. Természetesen vannak benne plusz berántók, meg ez, meg az, amit még Gábor belerakott otthon. Úgyhogy azok még bent figyelnek. Na, és akkor itt van még az eredeti karburátorja, az a Tillotson, látható. Úgyhogy, ja, azt mondta, hogy elég szép, aránylag a membránok is jó állapotban vannak, hogy elnézte. Úgyhogy hát bízunk benne, hogy talán meg fog felelni, vagy össze tudunk rakni belőle egy masinát, hát bízok benne legalábbis. Maga a gépezet, hát nézzétek, ez egy szép tiszta, nem tudom, hogy mikor lett megpucolva, mikor sem, de a kipufogónak hátulja sajnos az nincs meg. Hát az így néz ki sajnos. Ez kis hőkezelés majd kapni fog, esetleg majd mehetjétek tiszta rozsdom a belseje. Úgyhogy jó, megégetem, aztán nyomogtok rá festéket. Az olajzó csigája megvan. Ugye a kuplung elvileg kicsit rozsdás, de hát figyeljetek, különösebben engem nem érdekel. Úgy van egy kis rozsda rajt meg minden, majd meg lesz ez pucolva, tisztítva, drótkorongozva, aztán majd szebb lesz. De most nézem, hogy hát ja, lehet, hogy elég ez a kuplung már a végét járja. Kuplung harangon, nézzétek oda, ami a fenék le vannak róla a koffa. Tehát vagy megpörgött rajta, nem tudom, mit csináltak vele annak idején. Természetesen Gábor, ez nem az övé volt ez a gépezet, ezt valahol egy szerválta. Csak gondolta, hogy hát, ha érdekel. És a hengerre úgy néztük, hogy föl van kenődve maga a dugattyú. Úgyhogy ezt egy szépen majd ki kell csiszolni, de szerintem ez még menthető, ez a henger. Egyedül, hát látja, tiszta korom, meg mit tudom én, miért lesznek pucolva. Aztán még, szerintem ez a henger, ez még menthető lesz. A gépház, vagy a blokk, akarom mondani, ez ott van egyben, látjátok. És ugye látható, hogy ugyanúgy, mint a mi a fenénél, na most nem teszem be hirtelen, a Woodbossnál, ezen is már a kupos dugattyú van. A henger, akarom mondani, a gyújtásunk az itt van. Szerintem talán még ez is relatív stíl. Ott van rajta felirat, látható. Na, és akkor kiveszünk ezt a blokkot. Hát így néz ki a blokk ezen oldala. Elég szépen néz ki még az a szimmering is. Tehát bízunk benne, hogy talán még ez menthető lesz, ez a kis masina. Egyedül sajnos dugattyú az kell bele, mert kell bele. Mindjárt mutatom, hogy miért. A főtengelyünkön van egy kis rozsdafolt. Látjátok, hát nem tudom tényleg hol szerepelt, vagy hol volt ez a mi a fene eddig. A
Ja, ez leesik róla, mert ezt csak állva rátette. Látjátok, a rozsda dolgozott rajta egy kicsit, de hát ez szerintem még meg lehet menteni, úgyhogy nem lesz ezzel még probléma. Remélhető. Hát ha igen, akkor majd esetleg egy főtengely vagy valami kell bele, mert az még lehet, hogy... De bízok benne, hogy ez még menthető lesz, ez a kis főtengelyünk. Nézzetek oda. Hát valószínűleg átbent a víz vagy valami, mert lehet látni, hogy kicsit rozsdás a sonka. Meg ez, meg az. De hát átpörög. Most nem tudom, hogy csapágyat érdemes lenne. Lehet, hogy érdemes lenne benne csapágyat cserélni, de nem akarom széthúzni ezt az egészet. Mert a franc, aki széthúzza, egy kicsit át fogom mosni, aztán kész. Na, azt akarom mutatni, hogy sajnos a dugattyúnak a szoknyája, látjátok, nem tudom, mit csináltak vele, meg mit sem, az egy kicsit elfáradt mindkét oldalon, közepén megmaradt, de mindkét oldalon elfáradt a dugattyúnak a szoknyája, úgyhogy... Na, úgyhogy azért mindenféleképp cserés lesz, mert amúgy még jó lenne ez a dugattyú szerintem, ha az a két kis hülyeség nem hiányozna róla itt a széléről. Amúgy szerintem még már frankó lenne, mert a főtengely nem nagyon kottyanik, ez a kottyanás, ez semmi. Ez még elmenne szerintem, főleg amit nálam megy egy fűrész, ezt tudjátok jó. Úgyhogy hát így néz ki maga a... Gábor nyomott bele védén egy menet, úgyhogy vissza rátesszük arra a holdpontra, ide alulra, aztán hadázzon bent. Úgyhogy nem forgatom föl, nem bújtom ki belőle, hadázom bent a fűtengelyen. Közben leesett ugye a műafene, annyi, hogy éket majd kell belecsinálnom, az nincs hozzá, de hát az legyen a legkevesebb emberek. És itt vannak, ja itt a kuplungja. A kuplungja még elég jó állapotban megvan, az nem probléma szerintem, az még elég jó néz ki. Látjátok. Ez még oké. Különböző egyéb burkolati elemek, meg mit tudom én, micsodák azok vannak itt. És itt vannak az apró cseprőbb dolgok. Hát figyeljetek ezt, várjatok. Ja, hát ez jó koszos. Na mindegy, nem kéne ebbe kiburítanom. De kiburítom ebbe a régi festékes, lehúzó hengeres, Isten tudja mi a francnak mondjam én ezt. Ide beleburítom, aztán nem lesz ennek talán semmi olyan számban. Úgyne. Na hát látható, hogy azért az idővasfoga szegényt fűrész megdolgozta. Ja, hát vannak be rozsdás, apróbb, cseprőbb csavarok. Hát nem tudom, a csavarokat is majd át kell mosnom, vagy nem is tudom, hogy kéne csinálnom. Lehet, hogy meg kéne melegítenem őket olyan festékes, vagy ilyen kis konzervos dobozba, és akkor beledobni olajba, és akkor talán kicsit szebbé és jobbá fognak tűnni. Remélhető, természetesen. Mi a fene, ezt a gégecső úgy nézzük, hogy jó. A szívócsonk. Úgy nézem, elég jó állapotban van, úgy néztük, hogy elég rugalmas, talán nincs nagyon megtörve. Igaz, hogy még poros, még meg kéne pucolni, megnézni, hogy nem-e törött valahol, nincs-e kitörve, de talán még felhasználható. Akkor, ugyebár, hát ezt is át kell mosni, hát, ja, ugye kuplung alatt van. Kuplunk harang alatt van, hát van rozsdás azért, ez is már látható, hogy sajnos én nem tudom, mit csináltak vele ezzel a fűrészsel, vagy hol volt vázhatott-e, vagy mit csináltak vele, fogalmam nincs. Na itt van a betétkerék, csak hát hiába itt a betétkerekünk, ugye, ha egyszer, sajnos a kuplungunk, nem tudom hol van, most hova dobtam bele, jogodva. Most nem tudom, mennyire lók ki mondjuk ez a mi a fene, lehet, hogy ide ráteszem, mennyire lók ki, meg mennyire sem. De elvileg, hát, nem csúszik meg rajt, még fog, de ott érdekes, látjátok. Szerintem leugrott róla a lánc, aha, most nézem. Figyeljetek, leugrott a lánc róla, szerintem is az darálta meg, látjátok? Mintha a láncnak a foga, a tarajak, vagy mit nem mondják az alsó részét, hajtófogak, vagy hajtórész, vonó szemek, vagy Isten tudja mi a francia neve, hülyeséget meg nem akarok mondani, az csapódott vonóra bele, ha... Jó sejtem, nem biztos, de csak úgy sejtem. Na mindegy. Figyeljetek, ha annyira össze tudom rakni, hogy egy vágás vagy kettőt meg tudok vele ejteni majd,
az már oké lesz. Az már oké lesz, sokat úgyse fogom használni ezt a gépet. Jóval megvan a jegygyűrünk is, Franco. Ezt még kerestem, hogy hol van, mert ugye ez is hajlamos eltűnni, de a többi alkatrésze úgy nézem, hogy talán oké lesz. Ja. Hát, figyeljetek, és nem tudom, ez fogta a lenkereket, ez a rozsdás csavar. Lehet, hogy ez fogta a lenkereket föl. Több olyat nem találok itt. Hát ez mi volt? Várjátok, ez nem a beállító itt volt fönt, nem? Az alapjárati dolg, vagy nem az volt az? Szerintetek nem oda valós? Itt erre megy. Nem, az nagyon nagy az a csavar. Akkor nem tudom, ez hol francba volt. Hoppá! Egy alkatrész, amire nem tudom. Ez olyan, mint a bicikli szelep. Na, mi a fenéje? Bicikli szelep sapka, de nem az. De valami állító lehet, azért én van bebordázva szerintem. Na mindegy, ez most rejtély, ez most fogalmam sincs hólósi. Biztos, aki szakember, az azt mondja, hogy nem veszed észre, hogy ide kell, meg oda kell, meg oda kell. Ha mit tudom én, honnan tudjam én. Nem vagyok én akkor a szakember, mert ezt tudjátok jó. Na mindegy, hát ilyenek vannak itt, ilyen aprólékok, látjátok. A kapcsoló része az nem tudom, hogy megvan-e. Fogalmam nincs. De hát itt nem látok olyan dolgot, ez nem tudom. Ja, ez a lánckoptató talán, vagy mi a franc, aki akar ez lenni. Valami olyasmi lehet szerintem. Úgy. Hát a kapcsolója. Itt egy kábel van csak. Szerintem a kapcsoló része. Várjátok, ez a kapcsoló része, gondolom, ez meg be oda hátra. Igen, ja. Csak a rudazat hol van, hoppá. Ugye kell oda hátra, ide hátra valahogy egy rudazatot tenni, amin... Várjátok, jó, itt van, jó, megvan. Megvan ez a kapcsoló része, ezt bele is teszem ide borítékba. Nem akarom ott kívül hagyni, hogy eltörjem. Na hát ugye aránylag azt mondta Gábor, hogy főbb alkatrészei megvannak, csavarok megvannak, csak ugye majd ki kell silabizálni, melyik hova, miképp van. Ugye a henger nincs szét, vagy a micsoda nincs szétszétve, azt úgy is fogom hagyni. Lehet, hogy azt mondjátok, hogy szedjem szét, mert hogyha már ilyen rozsdás a mi a fenéje, főtengelyének a sonkái, akkor lehetséges, hogy csapágyok is kaptak az élettől, de mindegy, figyeljetek, én megpróbálom egyszer így, ha így össze tudom rakni, és működőképes lesz, az már oké lesz. Az már oké lesz, hát persze messze lesz az az egésztől, tehát azért nem is akarom. Még majdnem azt mondom, hogy hát, hogy hülyeség, amit mondok, sőt biztos is, hogy ezzel a dugóval, ahogy van, bár Gábor is azt mondta, hogy billegni fog benne a dugó, mert ugye nem tud neki simulni majd a hengernek, ami ki van törve, az a rész, és előbb-utóbb kanimpálni fog benne a dugattyú, és ez szerintem tönkre vág mindent. Úgyhogy lehet, hogy egy dugót, ha bár mondjuk egy dugó van is itthol, amit a másikhoz rendelte, nem tudom, hogy azt hiszem az 46-os, ha jól emlékszem, jól tudom, ez a dugattyú átmérő. Talán az még oké is lenne ebbe a fűrészbe, már mint addig beletenni, a másikkal úgyis most egyelőre jegelve van. Ezekkel az alkatrészekkel szerintem össze is lehetne rakni ezt a gépet. Tömítésünk az itt van, de hát a tömítést azt mindenképp vágok egyet, majd nem ezt fogom visszatenni, az egyértelmű. És a henger egy kicsit át lesz dörzsizve, át lesz pucolva. Igen, szerintem aztán meglátjuk, hogy megnézzük, hogy a gyűrűk sincsenek rajta. Hoppá, most nézem, dugattyú gyűrűk sincsenek rajta, tehát semmiképpen. Még azt nem is tudom, hol vannak, de szerintem azok elmentek, elfáradtak, gondolom. Meg hát gondolom, hogy állapotban voltak, akkor valószínűleg gyűrűk is eltörtek, gondolom, akkor lettek szedve. Na, de hát így úgyse tettük volna vissza azokkal a hitfány gyűrűkkel. Na, hát ezek jöttek, akkor ezeket majd én visszapakolom videó után, nem akarom itt hagyni. Mindenképpen bele zacsakba, mert az apró cseprő dolgok jobb, hogy zacsakban vannak, nem tűnnek ugye. És ezek jöttek ismételtem. Ami nagyon érdekes, ez a kis 28-as. Ugye ez is 28-as, látható. Elég szép állapotban megvan még a levegőszűrőfedele is, nincs nagyon kifakulva, rajt vannak a jelölések. Hát a kipufogó hátulja, azt vagy ha nem tudom, hogy van-e még utángyártott kipufogó, lehet-e még kapni, mert ezelőtt néztem, akkor már hiánycig volt megint, hál' Istennek. Úgyhogy más nem, akkor még azt is meg lehetne csinálni, nem tudom, hogy stimmel-e rá, hogy a kipufogóból venni egy utángyártottat, és az elejét meg ezt kapná meg. Tehát
Most ezt nem tudom, de szerintem ez után gyártott lehet. Hol lehet ezen meglátni esetleg, hogy egy felirat van-e rajt valahol? Jó Isten tudja, de hol lehet felirat? Mit tudom én nem értek hozzá sajnos. Hol is keressem? Szeret nézni, hogy egy után gyártott előlap a kipufogóhoz. Na, azt akartam mutatni, hogy ugye itt van a felirat, ez a lényeg. Stíl 028 alvész, szuper. És, ja, itt a lánzdekni, hát a lánzdekni, ja, kicsit el van fáradva. Nem tudom, másik van-e bent, de szerintem nincs. Ez a berántózó van benne plusz, mondta Gábor, tett benne még plusz berántót is, tank az, ja, itt van. Az oké, benzincső, ja, ha elég, talán még jó lesz. Úgy nézem, hogy eléggé rugalmas, nincsen megkeménykedve, úgyhogy talán még az hasznosítható. Tehát így, ahogy van, szerintem ezek az alkatrészekkel össze lehet szórni, a dugattyút kivéve, ugye az majd esetleg. De az a másikban már hozottam, úgyhogy lehet, hogy megkapja majd azt. Aztán meg kell pucolnom még a főtengelyt, ki kell mosni a forgattyús házat frankon. Aztán remélhető, hogy be fog pöffenni ez a masina. Ja, meg egy nyicsőleg kell, ide látom. Ez az impulzus cső, mert ott az le van törve, tehát egy benzincsőből egy darabot vágunk oda, azt szerintem bőven meg fog felelni. Jó, hát ennyi lett volna a kis rövid bemutató. Így vasárnapra. Aztán ma mára nem is terveztem nagyon sokat. Egy-két dolgot még pakoltam így délelőtt folyamán. Aztán majd meglátjuk, hogy még mit teszek, veszek itt kint. No kérem, ennyi lett volna akkor ez a kis rövid bemutató, amely alkatrészek, fűrész alkatrészek, ezek azok jöttek. Úgyhogy hát figyeljetek, ezt a 28-ast össze kéne valamikor dobnom, de mikor, azt nem tudom. Lehet, hogy már csak télen kerül rá sor. Én mindesetre a bűnbarlangból szépen pakolgatok kifele, csinálom a helyet, hogy téliesítem úgymond a műhelyt lassan, hogy lehessen tüzelni. Legalább itt vágtunk most egy-két guligát, ez már megy is akkor be a száraz helyre, ezeket már el lehet tüzelni, mert a kin, hogy amit úgymond szétráznak, akkor már abból nehezen gyullad meg ez a fenyő, főleg beszívja a vizet. Ő lesz, mert a szivacs. Na, ennyi volt akkor. És a 24-eshez elő kell kotolásznom a gépet, megnézem, hogy mi van hozzá, aztán egy ládikába össze fogom rakni, aztán szépen remélhetőleg lassan összeáll az a gépezet. Természetesen sok munka lesz vele, sok munka, és hát szerintem még lehet, hogy egy-két alkatrész kell hozzá, majd megnézem, hogy most mi, ezek után mi hiányzik belőle, meg mi nem. Aztán valamikor remélem az is majd hallatni fogja itt a hangját, ugyanúgy, mint Gábori, úgy fog menni, de az nagyon ment emberek. Hú, ez nagyon megtetszett ez a kis gép. Na jó, van, figyeljetek, jövő hétre mindenkinek a legjobbakat, aki még nyaral, jó pihenés, jó fürdőzés, jó wellnessezés, ne dolgozzatok sok, vagy ne napozzatok sokat, nem tudom milyen idő lesz, meg kánikulát mond mondjuk jövő hétre, megint hál' Istennek, most kicsit lehűlt a levegő hétvégére, de hál' Isten jövő hétre visszatér a kánikula, úgyhogy aki nyaral, annak jó ideje lesz emberek. Mi meg ismét húzzuk a rabigát. Erőt, egészséget, mindenkinek a legjobbakat, csákány, sziasztok!